Tomi mindjárt elmondja angolul a versenyt, hogy fog zajlani. Egy asztalon az amatőr kategória fog menni. Egy asztalon elindulunk a junior versenyzőkkel. És akkor a harmadik asztalon pedig az U18 lányokkal fogunk kezdeni. Jó? Akkor itt ragadnám meg az alkalmat, hogy megköszönjük a Bodó Norbert, nem tudom, hogy hallja-e. Bodó Norbert. Mi? De akkor nem hallja a Bodó Norbert. Szólna neki ott valaki, ha ott áll, láttam a kopaszódi ember. Bodó Norbert! Bodó Norbert! Bodó úr! Nem Dobó, nem Bodó. Akkor tovább is mennénk, hogyha az úriember nem hallja. A következő úriember sincs itt sajnos a Szántjémé. Őnek is hoztuk egy kupát, de akkor majd ezt átadjuk a nézőmernek. Bodó Norbert urat szeretném megköszönni, hogy ismét adtál nekünk egy esélyt itt a strandon. Sok szeretettel láttál bennünket. Azt tudnotok kell, hogy aki ebben az interemben veszik, hogy iszik, 10% kedvezmény jár jó minden versenyzőnek, illetve a hozzátartozójának. Megkérném még a német Robertet, hogy ő meg a Szántjéme kupáját vegye már át. Azonnal elkezdjük a versenyt, jó, kérem a bírókat, foglalják el az asztalokat. És ahogy mondjuk, akkor amatőr, junior, Rigi! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Ki? Nem érhető, de elmondom. Tehát ahogy a Zsolti is elmondta, Az csak ilyen három hangos. asztalon fognak jó először elindulunk a bal kézzel. Az amatőrök, akik amatőr kategóriába neveztek, ők készüljenek, jó próbáljanak bemelegíteni, illetve majd figyeljenek közbe is a bírók utasításaira vagy a tanácsaira. Jó, tehát az övéké lesz az egyik asztal, a másik asztalon elindulunk itt az U12-es fiúkkal, jó, ők nincsenek olyan sokan, jó, itt a Tandi apukával majd egyeztetünk, hogy hárman vannak ott, ilyen görcsök lesznek, jó, igazából ismerjétek egymást, de ugye majd látni fogjuk. Az U15-ös fiúk között ugye egy indulónk van, a veled megbeszéltük, hogy ő elindul az U18-osok között, jó, tehát hogy ahogy vége lesz az U12-es fiúknak, utána az U18-osok is készülhetnek, jó, tehát az nem olyan sok idő, pár perc. Ha van U15 fiú, nincs U15 lány, nem most, hogy hol leszel pontosan. Az olyan képesebb korosztály, jó, végig megyünk majd a bal kézzel, hogyha ezek lemennek, akkor utána ugye a felnőtt kategóriákra is sort kerítünk. Itt videó lemennek a döntők, egyedül a felnőtt férfi és női kategóriában, jó, ott van még egy, tehát ott ugye megállszunk majd a döntőknél, lemegy utána a jobbkezes selejtező, beszélhetünk szüneteket, és akkor következnek a döntők. És akkor mindjárt az amatőr asztal lesz az egyes asztal, jó, itt a szélen. Itt a nevek a Szabó Zoltán, Popó László, Bárdi Ádám, Ignác Zsolt, Dompos Péter, Őszegi Dávid, Hajnal László, Fekete Áron,
Nebok Norbert, Takács Dániel és Alcseri János. Most, ha valaki esetleg nem hallotta a nevét. Norbi, te hallottad a nevet? Ha valaki nem hallotta a nevét, az még ide jöhet, jó? Az bátran, már aki ebben a kategóriában indult, egy jogos a fölvetés, tehát hogy ne jöjjön ide mindenki, aki még nem hallotta a nevét, jó? De aki ebben az amatőr kategóriában indult, és az imént nem hallotta a nevét, az jöhet is még ugye felétetkozhatott. Oda csapott a kötözővel. Jó, tehát az lesz az egyes asztal, ott a Dóró Zsolti, a Magyar Szakszövetség főbírója, jó, és ott az első páros majd a Szabó Zoltán lesz és a Bokó László, és annyit kérünk itt mindig a bíróktól is, hogy a győztes mindig jöjjön ide most, jó, tehát ugye nincs ilyen lehúzgatás, tehát mindig meg kell győznünk arról, hogy Hol van a Balzsó Pista? Győztesek. Gyere ide, Norbi, gyere ide. A kettes asztalon, Magas, te meg egy gyere. akkor megint itt az U12-es fiú szekció, jó, itt a tanulmányok, minden asztal, ugye a balkézzel indulunk, a balkéziseket legyen. Jó, ott az első páros, és nem ilyen szer. Húzod a könnyeket hátra. Figyelj, ne csúszol le, és figyelj, csak ismerem a csávót, jó? És gyorsan. Bum! Ready, go, bum! Már robbansz, jó? Nem, csak szóltam, hogy őnek tudom a technikáját. Jó. Anna Maria Zvonek, Bekei Jászmin, Lucia Pixák, Kötötei Attila, és Szóljál, hogyha indulsz esetleg, hogy kezdesz. és Lakner. Zövédik a párnán. Jó, a Varcsi Pistával és a Összefogunk, kapaszkodunk, fogjuk, jó? Kezünket végig nézzük. Párhuzamosul asztalra. Mindig szóljanak a győztesnek, hogy jöjjön, és próbálj meg a győztes bemondani. Nézzük a kezet, nézd, mindenki nézze a saját Az első páros a hármason Bogdán Nóra és Barna Csilla. Nézzük a kezünket. A kettesen pedig Gandhi Leonárd és Vég Ágoston. Győzött. Nevelet létszer. Szabó Zoltán. Nem. Következő. Csipi, te jössz? Vigyázz, Norbi, A következő páros Ignác Zsolt és Tompos Péter. Renget uram, köszönöm. Köszönöm szépen. Srácok, rakjunk a lózt, rakjatok oda kettőt, és legyen egy segítő a gyerekek hátra. Csipi, fejbe ott vagy, ugye? Csuklóra figyelj! Emeld! És robbantsd le! Ready, go! Ebből fal. Csuklóra figyelj, emeld fel, emeld! Mindjárt két oldal. Ne legyen negatív a csuklód! Erősen! Hárból is! Vég Ágoston és Vég Szabolcs. Csipi, használd a könnyököd meg a hátadat is. Gyerünk, Zsolti! Tartod azt! Tartod! Könnyökre figyelsz, Zsolti! Figyelj erre, Zsoltikám, jó? Ne kapkodd el, Zsolti, ne kapkodd el. Norbi, vegyétek már föl a Zsoltit, én nem tudom fölvenni. Gyorsan! Csipi, húzod a kötözőt. Kettesen Gandhi Leonárd és Vég Szabolcs, Szabolcsot rá 2 perc minimum, jó? Hiszen ugye az előtt is telefonálnak, hogy a kollégák szólnak. Szép volt, semmi volt. A hármason a következő Szilágyi Beatrice és Anna Maria Zvonek. Ügyes voltál, semmi volt. Pihenj rá. Tartod, Zsolti! Nézd a kezed, mind a kettő. A magnézium között. Nevelet létszer.
Következő páros az egyesen Nebot Norbert és Takács Dániel. Neibort mondtak? Ide jöhetek? Köszönöm szépen. Jó, könnyék lent az Norbi, emlékezz, mit mondtam, jó? Emlékezz. Könnyökre figyelsz, erősen fogsz. Csuklót emeled. Srácok, vár párhuzamos az asztallal. Lábbal támad. Koncentrálj. Szöget tartod. Szöget tartod. Csuklózítom azt kifele. Jó. És gyorsan. Go! Nézd a kezed, mind a két versenyző, nézd a kezed. Szép. Közben. Nevedek létszor. Semmi baj, Norbi, semmi baj. Ez erről szól. Hangosan érthetően mindenki mondja be, jó, a Raus Tobinak a nevét. Voltál, Dani? Nevedet mondtad? Ja, jó. Jaj, kicsi, de... Oké, az egyesen a következő páros Szabó Zoltán és Várdi Ádám. Szabó Zoltán, Várdi Ádám. Technika nagyon van. Könyökök lent a könnyékpárnál, összefogunk. Norbi. Megy tovább. Ügyes voltál, megtartottad. Igazából itt is van Csak a Csukló. nem mentél a kezed után. Igen. Go! Annyi, hogy van még ott egy meccs, a Dambi Leonárd és a Vég Ágoston, a Leonárd is jár 2 perc pihenőt. Következő Tompos és Kőszegi. Az egyesen. Ez a között. Miért nem így szokott tudni? Gyerünk tesó. Hátból ráncs meg. Dambi és Vég Ágoston a 2-esen. Könnyék. Összefogunk. Dávid, fejbe ott legyél, figyelj. És gyorsan, jó? Párhuzamos az asztallal. Nagyon gyorsan, Dávid, elrobbantod. Bekne Jászmin és Lucia Csuklón 5-esen. fordítunk. Még. Ne. Amúgy nem lett hallani, szóval akkor fel. Elrobbantod. Hátból. Ezt a csuklót tanítotok. Jó. Gyerünk. Még. Gyerünk. Go! Nézd a kezed, mind a ketten. Azaz! Szép. Nehezen indult meg. Kivárt. Valószínűleg te jössz, készülsz. Szerintem igen. Nem vagytok olyan sokan. Következő Hajnal László és Fekete Áron az egyesen. Ki a másik? Itt Hajnal és Fekete. Jó, könnyék. Lent a könnyékpárnál, jó, és akkor fogunk. Párhuzamos. Jó hosszú keze van a srácnak, basszus. Jó. Picit a centrum. Go! Nézd a kezed. Nevedett. Gyerünk, Norbi! Az egyesen Takács és Facseriú János. Mindegy. Hopp. De a mama nehogy eles. Videózás közben. Mögöttei Adél és Rockner Rebeka. Dani keresi be. Dani! Ha nem ér ide, akkor kiesik. Még egy nevet tudok. Te vagy, gyere! Takács van talán, vagy sok bízó. Nem Takácson volt? Így van, Takács Dániel. Dániel.
könnyék lent, könnyék párnál. Megvárjuk, hogy a kolléganők még visszaér. Vár párhuzamos. Csukló. Még egy kicsit csukló, még. Go! Stop! Norbi. Kész vagy. És keményen, jó? Gyorsan. Nem állsz meg középen. Ne nyílj el. Következő páros az egyesen Hajnal és Kokó. Legalábbis nézd. Hajnal és Kokó. Hozzak ide széket. Hosszabbsz is. Nyugodtan hozzá széket. Könnyék lenne a könnyék párnál. A hármasok pedig Varga Csilla és Szilágyi Beatrix. Csipi, szóljál, ha te jössz, kiabálj ide, jó? Centrum egy picit. Cukló. Nézd a kezed, nézd a kezed. Nézd mind a kettőt. Nézd a kezed, nézd a kezed. Nézd a kezed. Tartod. Tartod. Nézd a kezed. Közben a kettesek Tartod. 18-75 alatti balkezes fiú szakasz. Denis Kudra, Gombor Noel, Filip Pukesz, Konyai Lórán, Kis Dávid, Horváth Zoltán, Kuruc Marcán, Mészáros Milán, Seres Mihály, Korno Bendegusz, Kovács Dávid, Mattia, Mediroviec, Zsolti, nem menj le annyira már, majd, jó? Tartsd meg a szöget inkább. Csukló jó volt, nagyon. 18, Szólni fognak, hallod, neved mész. De ha hallod, neved az a lényeg, hogy akkor mész. Ne izguljál ott, csak figyeld nevedek, ha nem mész oda, kiestél. most amikor felolvastál még sor. Még jobban, mint ti. Akkor oda kell menni, szólni kell. Mindig keres. 18 mínusz 70, bemondták? Abba vagy? Akkor nyugodtan szóljál, menj oda. Szabó Zoltán és Kacsernyiú János. Hármas. Meg vagyunk. Jöjj győztes. Már párhuzamos az asztallal. Centrum egy picit ide. Jó? Jani, meg vagyunk. Go! A hármas mondod még egyszer? Neveden. Norbi, jó, izé maga. Tompos és Nebó. Még egyszer? Tompos. És? Neibor? Beke és Lokner. Az egyesen Tompos és Nebok Norbert. Az Neibor. Egyesen pedig következő a névsor, tehát Denis Kudra. Csak ugye írva van. Nem hoztál szemüveget. Én meg azt Ja, tényleg nem hoztam Norbi, felfogjál, felfele. Pipa. Tartod a pipát. És gyorsan. És nem nyílsz el. Gyorsan. Nem nyílsz el. És üvöltesz. Gyerünk! Nézd a kezed! Nézd a kezed. Nézd a kezed. Nézd a kezed. Stop. Nem? Jó. ha benne volt az vonalban. Előbb itt volt a Konyai Lórán, ide tud jönni. A rajtot nem sikerült elkapnod a rajtot. Nem, jó. Nem baj. Vissza van a másik kéz még. Jós volt a rajti neki. Van-e olyan versenyzők, hogy Banyai Logan, vagy Banyai Alant? Ha van, akkor várjuk ide az U18 hetedik alatt. Ha van ilyen nem, rögzítsük ki a nevét. És voltál, Denis! Semmi baj.
kettesen még nem indult el a jó, tehát ott egy névsor olvastunk fel, tehát azt most megint utoljára bemondom, jó, mert itt voltak ilyen polémiák, jó, nem volt jó valakinek a neve, tehát a Denis Kuzron, Pompor Zoltán, Gombor Noel, Lovász Dávid, Bonyai Rózsán, Palla Pendegusz, Horváth Zoltán, Mészáros Milán, Matia, Nedir Norecs, Filip Pukec, Momoki András, Kis Dávid és Seres Mihály, tehát ők lesznek majd a kettesen, jó, és ott az első páros, tehát most indul a kettes, a Gombor Noel és a Filip Pukec. Azért ügyes van a Danisz, hogy büszke vagyok rá, de speciáltan. Csipi jön. Nem? Vagy ki jön? Gyárosult egy szépet. A hármason a következő páros Bogdán Nóra és Anna Maria Zvonok. Nem bal kézzel. Csipi, pipa. Ahogy lehet, hogy sok, de... Jó, gyorsan. Komolyan, gyorsan. Gyerünk, Csipi! Gyorsan! Zárd a szöget! Szép!